Az Elizeusról fogok beszélni az utolsó időkben, vagy inkább az Elizeus üzenetről. Lehet, hogy észrevettétek, most nem viselek inget és nyakkendőt. Úgy, hogy hazavezettem, valamikor 6:25 körül. Mondtam a feleségemnek, hogy csak át kell vennem az ingemet. Aztán hazaértem és rájöttem, hogy a nadrágom teljesen végig fel van hasadva, mondhatni tetőtől talpig. A feleségem meg azt mondta, ma inkább ne hajol le. Mondtam is, hogy ma egész jó légkondin volt, de ő azt mondta, ha felmész arra a színpadra, mindenki téged fog nézni. Úgyhogy úgy döntöttem, ma este átveszem az egyetlen működő nadrágomat. Szóval általában nem prédikálok farmerben, de ma este nagyon is gyakorlati oka van ennek. Legalább még időben észrevettem ezt, mielőtt ide felálltam volna. Rendben, ez jó dolog, különben még azzal vádolnátok, hogy visszaélek a lelkézi hatalmammal, vagy ilyesmi. Szóval ma este az illés üzenet témáját és annak jelentőségét fogjuk megvizsgálni számunkra. A mai üzenet címe Illés és a végidők. Ez lesz tehát a mi útunk ma este. Először megnézzük Illés ígéretét a Malakiás könyve 4. fejezetében, aztán megnézzük az első eljövetel Illés alakját, végül pedig a végidők Illés alakját fogjuk megvizsgálni. Ez lesz tehát a mai esti útunk. És imádkozom azért, hogy miközben ezen az úton végigmegyünk, Isten mindannyiunk szívéhez szóljon. Ahogy elkezdjük, szeretném, ha ismét meghajtanánk a fejünket, és hívjuk Isten szent lelkének jelenlétét. Drága mennyei atyánk, köszönjük neked ennek a szombatnapnak az áldásait. Uram, micsoda lakoma volt ez annyi szempontból, Uram. Az együttlét értékes és édes volt, Uram, találkozni hasonló gondolkodású testvérekkel az egész országból, akik meggyőzöttek, megtértek, és Jézus Krisztus eljöveteléért dolgozna. Uram, micsoda öröm volt ez a mai nap, Uram. Ez egy kis előíz volt a mennyből, a bárány menyegzői vacsorájából. Mert ma, Uram, minden nemzetből, törzsből, nyelvből és népből voltak itt emberek. Voltak itt emberek keletről és nyugatról, akik összegyűltek a közösségi teremben lent a dombon. És Uram, ma megtapasztaltuk a mennyet, Uram, ahogy ezeknek a szombati óráknak a végéhez közeledünk. És ahogy ez a konferencia végéhez ér, Atyám, azt kérem, hogy szólj hozzánk még egyszer. Uram, csendesítsd el odakint a világ hangjait, Uram. Holnap hazamegyünk, és tudod mit? Olyasmivel fogunk szembenézni, ami lehet jó, rossz, vagy akár csúnya is. De tudod, hova megyünk haza. Ma este azt kérjük, Uram, hogy adj még egy felfrissülést, még egy kiáradást, még egy meghallást és meggyőzést a te lelked által a szívünkben és elménkben. Atyám, szeretnénk a te akaratod középpontjában lenni. Atyám, azt akarjuk tenni, amire elhívsz minket. Atyám, szeretnénk mennyei atyánk dolgával foglalkozni. Atyám, ajándékainkat csak is a te tiszteletedre és dicsőségedre akarjuk használni. Atyám, azt szeretnénk, ha a lélek gyümölcse lenne jellemünkben, és többé ne a test cselekedetei. Ezért, atyám, miközben szólok, hadd legyenek a szavaid a kegyelem trónjáról véve. Atyám, rejtsd el engem a te sziklágődé. Azért imádkozom, hogy őrizd meg ajkaimat, és őrizd meg a szívemet ma este. És Uram, dicsőítessé meg mindenben, ami itt, ebben a teremben és az online nézők között elhangzik és történik. Köszönjük, Atyánk, hogy meghallgattad és megválaszoltad ezt az imát. Jézus, ami Urunk és megváltunk, hatalmas nevében kérjük. Amen. Ámen. Na jó, tudod, hogy öregszel, amikor már elkezded. Nézzük, fel tudom emelni ezt egy kicsit magasabbra. Ez már jobb. Az apám prédikátor volt. Egyszer a szószéken bejelentette, hogy nem tudja elolvasni a prédikációját, mert a lencséi most már biszexuálisak, pedig valójában bifokálisat akart mondani. Ebből a pillanatból tanultam meg, hogy mindig jó, ha a jegyzetek a megfelelő magasságban vannak. Tudod, mert ha nem egészen jók, akkor furcsa dolgok fognak kiszólni az ember száján. Na tehát, az illés ígérete és az illés alakja. Szóval ma este rögtön bele is vágunk a témába. Először megnézzük Illés ígéretét az Ószövetségben, a Malakiás könyve 4. fejezetében. Ezután megnézzük az első eljövetel Illés alapját, majd a végidők Illés alapját. Tehát először a Malakiás könyve 4. fejezetét fogjuk megnézni. Ha nálatok van a Biblia, akkor most néhány percig együtt fogjuk tanulmányozni a Malakiás 4. fejezetét. Kivetítettem a szöveget a képernyőre, mert vannak, akik látás útján tanulnak, mások pedig hallás útján tanullak. És tudom, hogy néhányunk keze már nem olyan gyors, mint régen volt.
Néhányan közülünk babát tartanak a kezükbe, ezért kivetítjük a szavakat a képernyőre. És ha szeretnétek a Bibliátokban követni, akkor dicsőség az Úrnak. Tehát ezt olvassuk a Malakiás könyve 4. fejezetének első versében. Íme, eljön a nap, amely úgy ég, mint a kemence, amikor minden kevély és minden gonosztevő pejvává lesz. Az eljövendő nap megégeti őket, mondja a seregek ura, úgyhogy sem gyökerük, sem águk nem marad. Sem gyökerük, sem ág. Most tartsátok szem előtt azt a két piros szót a képernyőn. Gyökér, sánág. Néhány másodperc múlva visszatérünk ezekhez, és az izraelitákhoz szól, akikhez Malakiás könyve íródott. Ez az Ószövetség utolsó könyve, és probléma van Isten népe között. Egyrészt ott vannak a papok, akik nem végzik rendesen a munkájukat, nem tanítják a népet Isten törvényére, és az emberek sem teszik meg, ami helyes lenne az áldozatokkal kapcsolatban. Másrészt ott vannak Isten népe, akit mintha kérdéseket tennének fel Istennel kapcsolatban. Az egyik ilyen kérdés, hol van az igazság Istene? Látjuk, hogy a papok nem végzik a munkájukat, és mi sem adjuk vissza a tizedünket. És hol van ma az igazság Istene Izrael földjén? Izrael népe pedig mintha gúnyolódni kezdett volna. Megvan a törvényünk, megvannak a papjaink, de egyik sem tűnik úgy, hogy működne számunkra. És az utolsó napokban is lesznek majd gúnyolódót. Azt olvassuk a 2. Péter 3. fejezet 3.-4. versében. Ott van a képernyőn, először is ezt kell megértenetek. És az utolsó napokban. Mely napokban, testvérek? És vajon ma ezekben az utolsó napokban élünk? Teljes mértékben. Az utolsó napokban gúnyolódók jönnek majd, akik gúnyolódnak, saját kívánságaiknak élnek, és azt mondják, hol van az ő eljövetelének ígérete. És ezt ma is látjuk nemzetünk utcáin. Tudod, a szexuális orientációt, a nemi identitásod, és így tovább. Itt azt olvassuk, hogy az utolsó napokban megnövekszik azoknak a száma, akik bűnös vágyaiknak élnek, és azt mondják, hol van Jézus Krisztus eljövetelének ígérete? Hol is van Jézus eljövetelének ígérete? És ebben a Malakiás 4. fejezetében található szakaszban Isten biztosítja mind az ókori Izraelt, mind a mai embert arról, hogy lesz végső ítélet. És ha visszamész ahhoz a vershez, ott sem lesz sem gyökér, sem ág. Ebben a versben a gyökér sátánra utal, mint minden gonoszság okozójára. Az ág pedig azokra utal, akik sátán követői, vagyis eljön az ítélet napja, amikor sátán, mint minden gonoszság forrása, elpusztul. És mindazok, akik sátánt követik, akár tudatosan, akár akaratlanul, teljesen mindegy. Azok, akik sátánt követik, az ágak az ő gyökeréből. Ők teljesen el fognak pusztulni. És erre azt mondom, ámen és ámen. És így szól Malakiás 4. fejezetének 2. verse. De nektek, akik tisztelitek az én nevemet, az igazság napja felragyog gyógyulással és zárójelben odaírtam, az ő szárnyaiban. Akkor majd úgy ugrándoztok, mint a borjak, amikor kiengedik őket az istállóból. Volt már közületek valaki, aki állatokat tartott? Tartottátok már az állataitokat téli szálláson, majd tavasszal kiengedtétek őket? Teljesen megbolondulnak az izgatottságtól, csak úgy ugrálnak örömükben. Wales bányáiban régen ezeket a bányalovakat használták. Hétfőtől szombatig lent voltak a bányában, szenet húztak a valesi mélybányákban a 18. és 19. században végig. Vasárnaponként felhozták ezeket a bányalovakat a bánya felszínére, és a lovak több száz métert emelkedtek a teljes sötétségből. Aztán kiengedték őket egy kis völgybe. És azok a lovak megőrültek az izgatottságtól, mert tudták, mi fog történni. Ki fogják őket engedni a föld alatti munkából, a bányákból. És úgy fognak ugrálni, mint a borjak, amikor kiengedik őket a karámból. Ez egy gyönyörű mezőgazdasági kép, amit itt látunk. Szóval pontosan mi is ez az igazság napja, aki felkel és gyógyulás lesz a szárnyai alatt. Nos, Jézus azt mondja, én vagyok a világ világossága a János 8.12-ben és a Jeremiás 23.6-ban. Ezt a két igehelyet párhuzamba lehet állítani. Ezt mondja. Az ő napjaiban Júda megmenekül, és Izrael biztonságban fog élni. És ez lesz a neve, amin szólítani fogják. Az Úr, ami igazságunk. Héberül ez Jávve, Citkenu, vagyis az Úr, ami igazságunk. És így megvan az ígéret, hogy Jézus lesz a világ világossága. És megvan az ígéret, hogy Isten biztonságot ad népének. És ezt Jehova, a mi igazságunk, az Úr, a mi igazságunk által fogja megvalósítani. Ez egy gyönyörű ígéret arról, amit Krisztus tenni fog. Krisztus az az igazság napja. És White nővér erről ír a Jézus élete című könyvben, a 261. oldalon.
Ő világosságot hoz majd az egész emberiségnek első eljövetelekor és második eljövetelekor is. És ezt írja ő, azt mondja, az igazság napja nem ragyogott fel a világra olyan pompával, hogy dicsőségével elkápráztassa az érzékeket. Krisztusról ez van megírva, az ő kijövetele elkészítített, mint a hajnál. Csendesen és szelíden tör be a nappali világosság a földre, eloszlatva a sötétség árnyát, és életre kelti a világot. Így kelt fel az igazság napja is, gyógyulással a szárnyain. És amikor az igazság napja gyógyulással a szárnyain felkel, a megváltottak örvendeznek Isten igazságosságán, Isten ítéletén, Isten igazolásán, Isten gyógyításán és második eljövetelének ígéretein. És ahogy a minap megosztottam, most hogyan is? Tudod, egy hölgy azt mondta, hogy imádkozni fog a hátamért. És a hátom az elmúlt 3-4 hónapban egyáltalán nem fájt. Egyszerűen csak dicsőség az Úrnak ezért. Tudod, milyen mosolyt csal az arcomra, amikor arról beszélek, hogy az igazság napja gyógyulással a szárnyain felkelt az életemben? Ez csodálatos. Lehet, hogy már hallottad ezt a történetet korábban. Felültem az ágyamba. Aznap volt a 40. születésnapom. Felültem, és a 40. születésnapomon arra gondoltam, ne, 40. születésnap, ez borzalmas. Aztán elfordultam az ágyban, mindkét lábamat leengedtem, és a jobb sarkam olyan érzés volt, mintha egy szögre léptem volna. Néhányan tudjátok, milyen érzés ez? Igen, igen, és korábban sosem hallottam erről a problémáról, megpróbáltam ráállni, de olyan érzés volt, mintha valaki széttépné a talpam. Szóval nagyjából beugráltam a fürdőszobába, leültem, és rákerestem a Google-ben szúró fájdalom a jobb sarkam alatt. Mi lehet ez? És a WebMD azt mondta, hogy ez talpi bőnyegyulladás. És azt írta, hogy ez egy olyan betegség, ami különösen a férfiakat érinti, főleg 40 éves kor felett. És azt gondoltam, elképesztő pontosság, tényleg elképesztő. Gyorsan rákerestem a 40 feletti férfiak betegségeire. Nagyon lehangoló volt. Gyorsan le is tettem a telefont. De körülbelül 6 hónappal később már sántikáltam, és egy délkelet-ázsiai misszionárius nő meglátott, és azt mondta, Vine testvér, neked problémád van. Tudom, mi a problémád. És azt mondta, csak add ide a lábad. Szóval odaadtam neki a lábam, ő pedig ragasztó szalagot kötött a sarkamtól egészen a nagylábujjam elejéig, és még egy kis orvosi szalagot is körbetekert. És azt mondta, rendben leszel, és soha többé nem jön vissza. Csak annyit mondtam, dicsőség az Úrnak. És megint az öröm az arcomon, amikor valaki meggyógyít, és tudod, hogy már nincs talpi bőnyegyulladásod, és nincs többé hátfájásod. Nem, egy olyan Istent szolgálunk, aki gyógyít. Néha embereken keresztül gyógyít, néha pedig közvetlenül, csodás beavatkozással. De mi egy olyan Istent szolgálunk, aki gyógyít. És ha Isten meggyógyított téged, mondd el a testvéreidnek, tegyél bizonyságot a gyülekezetben Isten jóságáról. Mert ha te legyőzted a rákot vagy valami mást, van valaki a gyülekezetben, aki éppen most készül átmenni azon a völgyön, és neki bátorításra van szüksége. A hitét meg kell erősíteni, a gerincét meg kell szilárdítani. Hogy tudják, az igazság napja gyógyulással kell fel a szárnyain. Hát ő nem csak egy gyógyító Isten, és azt mondja, eltapossátok a gonoszokat, mert hamuvá lesznek lábatok talpa alatt azon a napon, amikor cselekszem, mondja a seregek ura. Tehát itt egy olyan képet látunk, ahol az igazak végül győzelmet aratnak a gonoszok felett. És én erre azt mondom, ámen és ámen. És akkor eljutunk oda, hogy ráközelítünk arra, amiről igazán beszélni fogunk. Malakiás 4. Emlékezz szolgám Mózes tanítására, azokra a rendelkezésekre és törvényekre, amelyeket megparancsoltam neki Hóreben Izrael számára. Tehát Malakiás a proféciáját azzal zárja, hogy figyelmezteti Isten népét. Emlékezzenek Istenre, legyenek hűségesek hozzá. És az az emlékezz szó, héberül zakár, ugyanaz a szó, amit a 4. parancsolatban is megtalálsz. Ez egy utalás arra, hogy ez a végidői üzenet nem csak Isten parancsolatairól szól. Ez Isten 4. parancsolatáról szól. Emlékezz szolgám Mózes tanítására. És ez az ige, ez a felszólítás ugyanaz, mint a 2. Mózes 20.-8. versében. Emlékezz meg a szombatnapról, hogy megszenteld azt. Tehát már a szövegben is van egy utalás arra, hogy az idők végén valami különleges jelentősége lesz Isten törvényének. Valakiás tehát arra inti a népet, hogy engedelmeskedjenek Istennek. Tudod, az emberi engedelmesség megelőzi az isteni áldást.
Isten törvénye mindig jelentős szerepet fog játszani az utolsó eseményekben, amelyek az Úr végső napjához vezetnek. De itt arra kapunk parancsot, hogy emlékezzünk Mózes tanításaira, azokra a rendelkezésekre és törvényekre, amelyeket Isten adott neki a Hóreb hegyén. Tehát nekünk is fel kell tartanunk Isten törvényét, és különösen a 4. parancsolat igazságát és érvényességét. A szöveg így folytatódik. Íme elküldöm nektek Illés prófétát, mielőtt eljön az Úr nagy és félelmetes napja. Ő az, aki az apák szívét a fiakhoz fordítja, és a fiak szívét az apákhoz, hogy ne jöjjek el, és ne sújtsam átokkal a földet. Tehát ez arról szól, hogy mit fog tenni Illés próféta, mielőtt eljön az Úr nagy és félelmetes napja. Most, ezen a profécián alapulva, a zsidók azt várták, hogy Illés próféta fizikailag vissza fog térni a mennyből, közvetlenül a messiás eljövetele előtt. Ezért gondolták, hogy keresztelő János talán maga Illés lesz. És ahogy a képernyőn is látható, János 1.29-ben, amikor keresztelő János ott prédikál és a bűnbánat keresztségére hív. A farizeusok, a szadduceusok és a zsidóvezetők János 1.21 szerint megkérdezték tőle: akkor hát ki vagy te, Illés vagy? Ő pedig azt mondta: nem vagyok. Azt várták, hogy Illés anyagilag, fizikailag fog leszállni a mennyből. Arról az Illésről beszéltek, akiről a minap hallottunk, amikor tüzes szekéren felment a mennybe a Királyok második könyve második fejezetében. Azt várták, hogy Illés újra le fog jönni. És amikor Jézus megkérdezte a 12 tanítványtól Máté 16-ban, azt mondta: kinek mondják az ember fiát? Ők pedig azt mondták: van, aki keresztelő Járosnak, mert őt épp most fejezték le, mások Illésnek, megint mások Jeremiásnak, vagy valamelyik prófétának. Tehát a zsidók azt várták, hogy Illés anyagilag és fizikailag visszatér a mennyből, hogy bejelentse és előkészítse a messiás útját. És mit hirdetne ez a messiás lak? Nos, a szöveg szó szerint azt mondja, az atyák szívét a fiakhoz fordítja, és a fiak szívét az atyákhoz. Könnyű gyermeket nemzeni. Sokkal nehezebb apának lenni egy gyermek számára. És Illés üzenetének része, hogy az apák szívét elfordítsa a karrierjüktől, játékaiktól és bukott vágyaiktól, és felismerjék, hogy Isten fiakat adott nekik, és felelősek azért, hogy Isten félelemben neveljék őket. Illés üzenetének része, hogy az apák szívét megfordítsa. Tehát nem csak az a dolgom, hogy apád legyek, és hagyom, hogy anyád neveljen fel, hanem azt mondom, aktív apai példakép leszek ennek a fiatal fiúnak az életében. És a fiúknak szükségük van apai példaképekre. Ha a fiúknak nincs egészséges, lelkileg érett apjuk az életükben, akkor másút keresnek apai példaképet, bandákban, a katonaságnál, vagy más területeken, például a sportban. De a fiúk valamilyen módon mindenképp találnak maguknak apai példaképet. És ha tönkre akarod tenni egy fiatal férfit, vedd el tőle az egészséges apai példaképet az életéből. És amikor a fiatal férfiaknak van apai példaképük az életükben, egy szerető, de határozott apa, akkor annak az esélye, hogy a fiú kimarad az iskolából, börtönbe kerül, drogozni kezd, rossz szokásokba esik, bandához csatlakozik, mindezeknek a negatív dolgoknak a valószínűsége drámaian csökken, amikor az apák szíve a gyermekeik felé fordul. Szóval, ha ma este apa vagy, nem csak gyermeket nevezettél. Isten arra hív, hogy légy apa, istenfélő apa annak a gyermeknek. És az ige azt mondja, hogy az apák szívét a gyermekeikhez fordítja, és a gyermekek szívét a szüleikhez. Azt mondjuk, tudod, Amerikában beszélünk a családról, az anyaságról, az almáspitékről és mindezekről, de sok gyermek számára az otthon a rettegés helye. Sok gyermek számára az otthon nem egy békés hely. Amikor a falusi iskolában voltam, ott a táblánál észrevettem, és mindannyian észrevettük, hogy azok a napok, amikor a gyerekek a legtöbbet ettek az iskolai étkeztetésen, a péntek és a hétfő volt. Pénteken feltankoltak egy szűkös hétvégére, hétfőn pedig behozták a lemaradást egy szűkös hétvége után. Míg Bering Springsben sincs elég étár. Igen, a gyerekek éhesen fekszenek le este. És rájöttünk, hogy néhány gyerek úgy jön be, hogy tudod, bántalmazás folyik otthon, de nehéz pontosan megfogni, mi is történik, mégis érzed, hogy valami nincs rendben. Ezért sok gyermek számára ma milyen áldás lenne, ha az apák szíve a gyermekeik lelki és anyagi jóléte felé fordulna. És lehet, hogy Isten ma arra hív minket, apákat, hogy ne csak gyermekeink legyenek, hanem neveljük is őket. Legyünk apák, töltsünk időt velük, mutassunk példát a gyermekeinknek arról, hogy Isten mit szeretne, hogy az a gyermek legyen.
És legyünk példaképek a gyermekeink számára abban, mit jelent Isten emberének lenni, szavahihetőnek lenni, becsületesnek, együttérzőnek és bátornak lenni. És így Isten azt mondja, hogy ez az illés üzenet a szülők szívét a gyermekeik felé fordítja. És ennek következtében a gyermekek szíve is ismét a szüleik felé fordul. A gyerekek rugalmasak, és valóban reagálnak a pozitív szeretetre. Ők tényleg válaszolnak a pozitív szeretetre. Ezért egy erős társadalom alapja, és Isten népének alapja az idők végén is az erős, összetartó, Istent félő családok. Így az eljövendő illés alakja meg fogja cáfolni, és meg fogja dorgálni sátán támadásait a család ellen, amely támadások a társadalom lerombolására irányulnak. És ezzel egyidejűleg fel fogja emelni az 5. parancsolatot, és ezen keresztül az egész 10 parancsolatot, a dekalógust is meg fogja tartani. Ahogy már korábban is láttuk ebben a fejezetben, a 4. versben, emlékezz szolgám Mózes tanításaira. Ez egészen visszavezet minket a 4. parancsolathoz, a 2 Mózes 20 fejezetének 8. verséhez. Az ígéret illés alakja arra fogja hívni az embereket, hogy újítsák meg az Isten iránti imádatot és engedelmességet a messiás első és második eljövetele előtt. Az ő üzenete a megtérésre, a megújulásra, a rések kijavítására és a régi ösvények hegyreállítására szólít fel, ahogy Isten mondja, hogy ne jöjjek el és ne sújtsam átokkal a földet. Így tehát ez az illés alakjáról szóló profécia Isten figyelmeztetésével zárul. Ha Isten népe nem tér vissza a teremtő igaz imádatához és a 10 parancsolat iránti engedelmességhez, akkor az Úr napján a gonoszok közé fognak számítani. Ez egy erőteljes üzenet, hogy az egyházi tagság nem automatikus belépő a mennybe. És az istenfélő családban való tagság sem automatikus belépő a mennybe. Nem azért üdvözülsz, mert a feleséged istenfélő, a férjed istenfélő, vagy a szüleid istenfélők. Akkor üdvözülsz, amikor újjászületsz. És nem támaszkodhatsz a közeli rokonaid igazságosságára, jóságára, vagy keresztény életére, hogy valahogy az ő érdemeik révén te is bejuss a mennybe velük együtt. Ha valaki nem születik újjá, nem láthatja meg Isten országát. És így akkor ő. Itt egy személyes megtérés élményére szólítanak fel. Személyes megújulásra az Istennel való járásunkban, személyes elfordulásra a bűntől és Istenhez fordulásra, és azt mondani, ahogy Istenhez fordulok, az át fogja alakítani a kapcsolataimat a házastársammal, a fiaimmal, a lányaimmal, stb. A szüleimmel is. Ahogy Istenhez fordulunk megújulásban, imádatban és megújulásban, az automatikusan megújult kapcsolatokat eredményez azokkal, akik a legközelebb állnak hozzánk, akik a legkedvesebbek számunkra. Tehát ő a megjövendölt személy. De mi is történt valójában? Nézzük meg egy pillanatra az első eljövetel illés alakját. Ne feledjük, hogy a zsidók arra számítottak, hogy Illés szó szerint visszatér a mennyből, és a tanítványok is osztoztak ebben a hitben. Amikor Jézus lejött a megdicsőülés hegyéről, és a tanítványok éppen látták Illést és Mózest Jézus mellett a hegyen, megkérdezték Jézustól: miért mondják akkor az írástudók, hogy előbb Illésnek kell eljönnie? Tehát még a tanítványok is hittek abban, hogy Illésnek fizikailag vissza kell térnie, mielőtt a messziás eljönne. De Istennek más tervei voltak. Mert amikor megnézzük, mit jelentett be Gábriel angyal Zakariásnak a templomban keresztelő János születése előtt, ezt mondta neki Gábriel angyal. Azt mondta, sok izraelitát fog az Úrhoz, az ő Istenükhöz fordítani. Illés lelkével és erejével fog előtte járni, hogy az apák szívét a gyermekekhez fordítsa, és az engedetleneket az igazak bölcsességére vezesse, hogy felkészítsen egy népet az Úr számára. Tehát itt szinte parafrazálja Malakiás könyve 4. fejezetét. Zakariás pap fia tehát Illés lelkével és erejével fog járni, és az apák szívét a gyermekeikhez fordítja, valamint az engedetleneket az igazak bölcsességére vezeti. Tehát keresztelő Jánosnak kellett lennie az illésszerű alaknak, nem pedig Illés szó szerinti leszállásának a mennyből. De keresztelő Jánosnak kellett beteljesítenie Krisztus első eljövetelét, vagyis annak az illés alaknak az eljövetelét, aki előkészíti Isten népét a messiás érkezésére. Ő sokak szívét Istenükhöz, az Úrhoz fogja fordítani Isten népe közül. Ez pedig megtérést jelent. Keresztelő János a megtérés keresztségét hirdette. Ezt olvassuk Márk 1:4-ben.
János, a keresztelő megjelent a pusztában, és a bűnbocsánatért való megtérés keresztségét hirdette. És nem ő volt az egyetlen, aki ezt tette. Amikor megnézzük Máté evangélium a 3. fejezetének 2. versét, ezt mondta: térjetek meg, mert elközelített az Isten országa. És amikor Jézus elkezdett prédikálni, ugyanezt az üzenetet hirdette. Máté 4:17, azt olvassuk, ettől fogva kezdte Jézus hirdetni: térjetek meg, mert elközelített a mennyek országa. Tehát János keresztsége a megtérés keresztsége volt. Ez nem az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében való keresztség volt, az majd később, Máté evangéliumának végén jelenik meg. De amikor keresztelő János megjelenik, az a megtérés keresztsége. És mit jelent a megtérés? A metanoe ige azt jelenti, hogy ebbe az irányba megyek. Nem megyek túl messzire, mert a kamerákban ülők nem örülnének neki. Aztán megfordulsz, és pontosan az ellenkező irányba indulsz el. A megtérés nem csupán gondolkodásmód változás. Ez azt jelenti, hogy teljesen az ellenkező irányba indulok el. Azt jelenti, hogy az életem iránya megváltozik, az életem útja megváltozik, az életem szokásai megváltoznak. Amik felé eddig tartottam, most azoktól távolodom. És nem fogok többé a bűnhúsos fazekai felé menni, amik talán korábban vonzottak. Most Isten és az ő szent jelleme felé tartok. És így a megtérést hirdette keresztelő János is, és a megtérést hirdette Jézus is. És amikor a tanítványok pünköstkor prédikáltak, azt kérdezték, mit tegyünk, hogy üdvözüljünk. Apostolok cselekedetei 2:38-39-ben Péter első szavai ezek voltak: térjetek meg! Most figyelj rám, a modern társadalomban, ha azt mondod, hogy valaki rosszat tesz, az már mikroagressziónak számít. Ha egy modern amerikai egyetemen vagy diák, ami egy biztonságos tér, az azt jelenti, hogy semmi sem kérdőjelezheti meg azt, hogy ki vagy. Semmi sem suggarhatja, hogy bármi baj lenne az életedben. Ha én például pingvinként azonosítom magam, azon a kampuszon semmi sem mondhatja, hogy nem vagyok pingvin. Lehet, hogy ez egy szélsőséges példa. Maradjunk inkább most a flamingóknál, jó? Tehát a mai egyetemi kampuszokon, amikor az állami egyetemet kijelenti, hogy ez egy biztonságos hely, mi keresztények azt mondjuk, hogy ez jól hangzik, biztonságos hely. Nem, ez egy ideológiai nyelvezet, ami azt jelenti, hogy ha a 18 éves fiú azt hiszi, hogy ő egy pingvin, akkor azon a kampuszon semmi sem kérdőjelezheti meg, hogy ő pingvine vagy sem. És nem lehetnek keresztény előadók sem, akik bejönnek a kampuszra, hogy megkérdőjelezzék, pingvine vagy sem. Tehát a cél, vagyis a biztonságos tér létrehozásának végső hatása az, hogy az evangéliumot elhallgattatják. Miért? Mert keresztelő János első szavai, Jézus első szavai és az apostolok első szavai pünköstkor ezek voltak: térjetek meg! És a megtérés azt jelenti, hogy nem minden az életedben van összhangban Isten akaratával. És manapság, ha azt mondod, hogy nem minden az életedben van összhangban Isten akaratával, az gyűlöletbeszédnek számít. Ez mikroagresszió. Te ilyen fóbiás vagy, olyan fóbiás vagy, amolyan fóbiás vagy. És emiatt törölni kell téged, ki kell tiltani az egyetemi kampuszokról, sőt, manapság már a szószékekről is. Tehát az egész evangélium hirdetését el kell hallgattatni a mai Amerikában, mert azt mondja, hogy valami nincs teljesen rendben az életedben. És ez a megtérés gondolata egészen a Kármel-hegyig nyúlik vissza. Amikor Illés szólt az izraelitákhoz a Kármel-hegyen, az első királyok 18:37-ben ezt mondta: felej nekem, Uram, felej nekem, hogy ez a nép megtudja, hogy te vagy az Úr, a mi Istenünk, és hogy te fordítottad vissza a szívüket. Tehát ez a megtérés üzenete egészen az első Illésig nyúlik vissza, hogy te visszafordítod a szívüket, visszatéríted őket, hogy megtudják, te vagy az Isten, te vagy Izrael Istene. És amikor az Illés üzenetről beszélünk, van egy lényegi folytonosság, amely a Kármel-hegytől egészen keresztelő Jánoson át Krisztusig, majd a pünkösdi apostolokig tart. Ez a bűnbánat üzenete. És ha azért jöttél el erre a hétvégére, vagy dicséred az Urat, de küzdesz egy titkos, be nem vallott, dédelgetett, szeretet vagy rejtett bűnnel, és a Szentlélek most erről szól hozzá. Ne keményítsd meg a szívedet. Hallgass a Szentlélek hangjára. Ő most hív és vonz téged az örökké valóságra. Az örökké valóság a tét. Ne add fel az örökké valóságot, az örök élet lehetőségét csak azért, mert szeretsz nézni valamit, legyen az X, Y vagy Z. Ne cseréld el az örökké valóságot egy tál földi lencséért. Fordulj el attól a dédelgetett bűntől még ma. Ha a Szentlélek most szól hozzád,
Hallgass a Szentlélek hangára. Amikor a Szentlélek szól hozzád és meggyőz a bűnről, reményt hoz a szívedbe, hogy van egy bűnösöket szerető és bűnöket hordozó megváltó, aki visszajön azokért, akik szeretik őt és várják őt. Így Keresztelő János üzenete folytatása Illésnek a Kármel-hegyen, aki visszafordította az emberek szívét. És ez az az üzenet, amit Jézus is hirdetett. És ez egy olyan üzenet is, amit az apostolok is hirdettek. Szóval, ha mi, tudjátok, én szeretek dolgokat táblázatokba rendezni. Rendben, most felteszek néhány táblázatot ide, és lehet, hogy érdemes lesz lefotózni őket. Nem fogok most minden szöveget végigvenni, mert az eredeti Illés és az első Illés alak, vagyis Keresztelő János közötti összehasonlítást fogom elvégezni. És aztán itt van egy csomó szempont, amin gyorsan végig fogunk menni. Rendben. Szóval én most a jobboldali dolgokat fogom felolvasni, ti pedig olvassátok a bal oldalat. Oké. Az idő rövidsége miatt. Tehát Keresztelő Jánosnak, akárcsak Illésnek bátor üzenete volt. Egy királyt ítélt el a 7. parancsolat megszegéséért, ahogy Illés is elítélte Akhábot az első és a 2. parancsolat megszegéséért. Keresztelő János, az első Illés alak, megtérésre hívta Izraelt és bejelentette az Úr eljövetelét. És az első Illés is megtérésre hívta Izraelt, és egy aszályt jelentett be. Keresztelő János, az Illés alak, Jézusra mutatott, mint Isten bárányára. Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. És Illés az egy Királyok 18, 36 és 39-ben a Kármel-hegyen hívta az embereket. Jahve, aki Jézus Krisztus imádatára. Aztán látod Jánost, a Keresztelő Jánost Jézus Krisztus hívta el a Máté 11:11-be. Ő volt a legnagyobb a próféták között, és Illést is elhívták, ő az 1 Királyok 18:36-ban igazi próféta volt. Keresztelő János hirdette és felszólított az igaz imádatra a Márk 1:2-ben, a 2. és 4. versben. És maga az eredeti Illés is helyreállította az Úr, vagyis Jézus Krisztus igaz imádatát. A Kármel-hegyi összecsapásban, az 1 Királyok 18. fejezetében. Keresztelő János a megtérés keresztségét hirdette a Máté 3, 5 és 6-ban, és Illés is, amikor átkelt a Jordán folyó vizén, szintén kitartott a megtérés keresztségének elve mellett a 2. Királyok 2:6-ban. Keresztelő János előkészítette az Úr útját a Lukács 3:4-ben, és Illés is a király, vagyis Aháb előtt futott a Kármel-hegyi összecsapás után. Keresztelő János, ő az igazságot, vagyis Jézus Krisztust és az ő imádatát választotta a hazugság helyett, vagyis a hamis messziások, illetve a szadduceusok, illetve farizeus és írástudók rideg, intézményes vallása helyett. És maga az eredeti Illés is arra hívta Izraelet, hogy válasszon. Válasszátok meg ma, hogy kit akartok szolgálni, Jehovát vagy Bált? És ha Jehova az Isten, őt imádjátok, és ha Bál az Isten, őt imádjátok. Tehát mindketten arra hívták Isten népét, hogy hozzanak döntést. Vagy Jehovát imádod, vagy Bált. Vagy Jézus Krisztusra mutatunk, mint messiásra, vagy megtartod a hideg, élettelen, szteril, liturgikus vallásodat a templomban. És ez volt az a választás, amit Keresztelő János adott Isten népének. Mindketten esőért imádkoztak. Illés esőért imádkozott a Királyok első könyve 18. fejezetének 36-38 versében. Ő szó szerint esőért imádkozott, hogy véget érjen az aszály. És Keresztelő János a Szentlélek kitöltéséről profétált, a korai és késői esőről a Máté 3:11-ben. Jézusról beszélünk, hogy mivel fog megkeresztelni titeket? Szentlélekkel és tűzzel. Keresztelő János ébredést és megújulást indított el Isten népe között. Márk 1:4-től 5-ig. A tömegek lejöttek Jeruzsálemből és Júdea városaiból, és megkeresztelkedtek a Jordán folyóban. A római katonáknak ezt mondja. Ne bánjatok igazságtalanul a zsidókkal, akiket uraltok. És azt mondta a zsidó népnek, hogy ha egy római katona arra kényszerít, hogy vidd a csomagját egy mérföldön át, ami a törvényes határ volt, ameddig kötelezhettek téged, akkor vidd el a csomagját egy 2. mérföldön is. És nyerd meg a szívét szeretettel és kedvességgel. És Illés ébredést és megújulást indított el a Kármel-hegy tetején. Az emberek azt mondták, az Úr, ő az Isten. És Isten mellett döntöttek, és kiirtották Baal és Asera prófétáit. Keresztelő Jánost egy nő, Heródiás üldözte. Ő kérte a fejét, és meg is kapta a fejét. Illést is egy nő üldözte. A neve Jezábel volt. Keresztelő János halálos ítélet alatt állt egy Heródes nevű királytól, Márk 6:6-27. És maga Illés is halálos ítélet alatt állt Jezábel miatt. Ez az 1 Királyok 19:2-ben van.
Ezután Illés a pusztába menekült, és feladta prófétai hivatását, ha csak néhány napra is ott a pusztába. Keresztelő János fiatal férfiakat tanított, akik közül néhányan Jézus Krisztus követői lettek. András és János Keresztelő Jánost követték. Aztán Keresztelő János azt mondja, íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. És András meg a másik tanítvány oda mennek Jézushoz, és megkérdezik, hol laksz? És követik Jézust, majd visszamennek, megkeresik Pétert, és azt mondják, azt hisszük, megtaláltuk a messiást. Tehát Keresztelő János a következő nemzedék fiatal férfiait tanította, és Jézusra, a messziásra mutatott rá nekik. És ahogy Illés, akiről 2 éjszakával ezelőtt beszéltünk, újraélesztette és megerősítette a próféták iskoláit az ókori Izraelben, a második királyok másodikben, amelyeket eredetileg Sámuel próféta alapított. Látjuk, hogy Keresztelő János hitét is próbára tették a börtönben, kivégzése előtt. És az első Illés hitét is próbára tették a pusztában, amikor kiégett és depressziós lett, és 2-szer is kérte Istent, hogy hadd halljon meg. Keresztelő János egyszerű étrenden jött. Ez kenyérből, húsból és vízből áll. Nem vagyok biztos benne, hogy pontosan mit jelent ott a hús szó, de ebben most nem fogunk mélyebben belemenni. Lehet, hogy ez csak hús vagy élelem a King James féle angol fordításban, de Keresztelő Jánosnak nagyon egyszerű étrendje volt, és Illés is egyszerűen élt, sáskát és vadmézet evett. És amikor misszionáriusokat küldtünk Tájföldre, minden fiatal misszionárius gyerek és diák tudta, hogy a sáska tiszta étel. És ha elmegyünk Tájföld éjszakai piacaira, ott bármit meg lehet venni enni. Néhányan bólogattok is. Lehet kapni pálmalevelet egy csomó sült házi legyűvel. Állítólag nagyon finom az íze. Van, aki szerint olyan, mint a csirke. Minden olyan, mint a csirke, nem igaz? De azok a diák misszionáriusok tudták, hogy a sáska és a szöcske tiszta étel. És az első hetükön Tájföldön képeket posztoltak a közösségi médiában. Elmentek, vettek egy kis sült sáskát vagy szöcskét a tajföldi piacokon, és megrágták. Tudod, ezt tették. Mert minden második fogsor között kilóg egy láb a fogak közül. Keresztelő János szerény öltözetet viselt. Figyeljetek rám, szerény öltözet mindenki. Keresztelő János szerény öltözetet viselt. Az emberek nem arra fognak emlékezni, hogy mit viselt, amikor már elment. Csak arra emlékezlek, amit mondott. És ugyanígy a mi öltözködésünknek sem szabad arra irányulnia, hogy magunkra vonjuk a figyelmet. Annak kellene vonzania, hogy elterelje rólunk a figyelmek. Keresztelő János szerény öltözetet viselt, ahogy maga az eredeti Illés alakja is. Neki is volt szerény öltözete. És mind Keresztelő János, mind Illés mártírhalált halt. Itt jön igazán a különbség a Márk 6:27-ben. Az ő fejét levágták, míg Illést tüzes szekéren vitték fel a mennybe. Tehát nagyon-nagyon sok hasonlóság van Keresztelő János és az Illés alakja között, aki az Úr napja, Jézus Krisztus első eljövetele előtt jött el. De ma este elsősorban a végidőkre szeretnék fókuszálni. Az Illés alak. És a szöveg ezt mondja, íme elküldöm nektek Illés prófétát, mielőtt eljön az Úr nagy és félelmetes napja. És ez a kifejezés, hogy az Úr napja, az Ószövetségben valójában 2 fő jelentéssel bír. Amikor Joel vagy Ézsaiás az Úr napjáról beszél, akkor Isten népére eljövő babiloni ítéletről szólnak, de ugyanakkor előre is mutatnak a végidők Úr napjára, amikor Jézus, a messziás ismét eljön, vagyis Jézus Krisztus második eljövetelére. Ekkor a föld elemei hő hatására megolvadnak majd, amikor Jézus ismét eljön. Most már nem annyira a globális felmelegedés miatt aggódom, hanem inkább a globális összeomlás miatt. Amikor Jézus visszajön, és a lábunk alatt olvadnak el az elemek, na akkor van ok az aggodalomra. Tehát 2 úrnapja van. Az első úrnapja Krisztus eljövetele volt, vagy a babiloniak ítélete Júda és Izrael felett. És aztán volt Krisztus első eljövetele. De az úrnapjának fogalma azt is jelenti, hogy Jézus Krisztus második eljövetele. Ja igen, ott van a szöveg is a képernyőn, 2 Péter 3:10. Azt mondja, de az Úr napja úgy jön el, mint a tolvaj. Most Péter már azután ír, hogy Jézus eljött és visszatért a mennybe. Tehát nem a babiloni fogságról beszél, és nem is Krisztus első eljöveteléről. Péter most Krisztus második eljöveteléről beszél. Ez az Úr napjának harmadik értelmezése itt. Azt mondja, de az Úr napja úgy jön el, mint a tolvaj, és az egek hatalmas robajjal elmúlnak, és az elemek tűzbe felbomlanak, és a föld és minden, ami rajta van, minden, amit rajta cselekszenek, megsemmisül. Ugye? Milyen szép gondolat ez?
Mint amikor azt mondjuk, égy, bébi, égy. Amikor Jézus eljön, ez a templom le fog égni, ez az épület. Amikor Jézus eljön, az egyházi kézikönyv is el fog égni. Gondoltál már erre, van aha? Ez igaz. Amikor Jézus újra eljön, minden működési szabályzat, minden alapszabály, minden szervezeti szabályzat, minden humán erőforrás kézikönyv el fog égni, baby, égni fog. És az egyetlen dolog, ami örökké megmarad, az Úr igéje, amely megmondja, hogyan kellene egymással bánnunk. Tudod, van egy egyházi kézikönyvünk, vannak alapszabályaink, szervezeti szabályzataink, és Jézus ezt így alkotta meg. Egyszerűen azt mondta, mindenben Máté 7.12, azt tedd másokkal, amit szeretnél, hogy veled tegyenek. És minél hosszabbak lesznek a dokumentumaink, annál inkább tanúskodik ez arról, hogy képtelenek vagyunk betölteni azt a szellemiséget, amit Jézus ott a Máté 7.12-ben tanított, az aranyszabályt. De eljön az Úr napja, amely tolvajként érkezik, és a világ össze fog omlani, amikor Jézus újra eljön. És tehát az a nap, amiről Malakiás beszél a Malakiás 4.5-ben, nem csupán az ígéret szerinti Illés alakja, aki Jézus első eljövetele előtt jelenik meg. Ez az az Illés alak, aki Jézus Krisztus második eljövetele előtt fog eljönni. Ennek a Malakiás 4.5-ös proféciának két beteljesedése van. Illés, keresztelő János volt az első beteljesedés, de lesz egy eljövendő beteljesedés is, amikor Jézus eljön a sajátjaiért. Zsidókhoz írt levél 9.28, az egyik kedvenc igém a Bibliában ezt mondja. Úgy Krisztus is, miután egyszer feláldoztatott, hogy sokak bűneit elvegye, másodszor nem a bűn miatt jelenik meg, hanem azok üdvösségére, akik várják őt. Nem gyönyörű ígéret ez? Hogy ő már elrendezte a bűn problémáját. A Golgotán Jézus elrendezte a bilt. A pusztai összecsapásban Jézus leszámolt a sátánnal. És amikor Jézus másodszor eljön, nem azokért jön, akik csak tudják, hogy eljön, mert a sátán is tudja, hogy eljön. És dühös, mert tudja, hogy kevés ideje van hátra. És a démonok is tudják, hogy Jézus újra eljön. Félnek, mert közeleg az ítélet napja. És félnek attól, hogy ő újra eljön. Szóval a sátán tudja, hogy Jézus újra eljön, de ő már elveszett. A démonok is tudják, hogy Jézus újra eljön, és ők is elveszettek. Az emberiség nagy része tudja, hogy jön egy Jézus alak, és ők is elveszettek. De Jézus azokért jön, akik várják őt, akik sóvárogva várják. Vagyis nem csak tudom, hogy eljön, a szívem is benne van. Nem csak az eszemmel fogom fel. A szívem is részt vesz ebben a dicsőséges jó hírben, hogy a megváltón visszajön érte. Tehát Jézus azokért jön, akik valóban elkötelezettek, akiknek a vallása, a hitbenjárások nem csak fejben létezik, hanem fej és szív együtt. Tudom, hogy eljön, és a szívem sóvárogva várja őt. A te vallásod, a te hited is ilyen sóvárgó várakozás Krisztusra? Vagy csak annyi, hogy tudod, Krisztus eljön? Azt mondod, Uram, szeretném, ha visszajönnél, de várj még egy kicsit. Előbb be akarom fejezni a házamat. El akarok menni nyaralni Hadozsra. Ne akarom cserélni az autómat. Előbb szeretnék leadni pár kilót. Előbb szeretnék megházasodni. Előbb szeretném, ha megszületne az első gyermekem, Uram. Azt akarom, hogy eljöjj, de várj még egy kicsit. Elgondolkodtál már azon, hogy Isten minden este lenéz a földre, és látja a szenvedést a sötétség leple alatt? Képzeld el, ha ez a te gyermeked lenne. És így minden este Isten lenéz, és körülbelül 9 milliárd szenvedő gyermeket lát. Nem gondolod, hogy Isten is azt akarja, hogy ez minél hamarabb véget érjen? Dehogy nem, teljes mértékben így van. Az én gyerekem lenne, azt akarnám, hogy azonnal véget vessen ennek. Bármilyen szenvedésen is kellene keresztül menni a gyermekemnek. De Isten nem akarja, hogy bárki is elvesszen. Ezért türelmes velünk. És elhalasztja, késlelteti a második eljövetelt, hogy minél többen megmenekülhessenek. Mert ha egyszer újra eljön, akkor vége. Akkor vége. Szóval azokért jön, akik türelmetlenül várják őt. Ezt olvassuk az Evangelizáció című könyvben. Azt mondja, hogy különleges értelemben a hetednapi adventisták lettek űrállóként és világosság hordozóként elhelyezve a világban. Rájuk bízták a pusztuló világ utolsó figyelmeztetését. Rájuk ragyog Isten igéjéből származott csodálatos világosság. Nekik adatott a legünnepélyesebb jelentőségű munka, az első, a második és a harmadik angyal üzenetének hirdetése. Nincs más munka, amely ilyen nagy jelentőséggel bírna. Semmi más nem szabad hagyniuk, hogy elvonja a figyelmüket. A legünnepélyesebb igazságokat, amelyeket valaha is halandókra bíztak, nekünk adatott, hogy hirdessük a világnak.
Ezeknek az igazságoknak a hirdetése kell, hogy legyen a mi munkánk. A világot figyelmeztetni kell, és Isten népének hűségesnek kell lennie ahhoz a megbíztatáshoz, amit rájuk bíztak. És így, ha tagja leszel a hetednapi adventista egyháznak, vagy ahogy én inkább nevezem, mozgalomnak, nem felekezetnek, Isten egy Istentől kapott szerepet adott neked. Őrnek lenni, hogy üzenetet hirdess a világnak. Ez olyan, mintha azt mondanád, szeretnék csatlakozni a tengerészgyalogsághoz, de soha ne küldjetek harcba. Ez nem így működik, ugye? Szeretnék haditengerészeti vadászpilóta lenni, de soha ne tegyetek repülőgép hordozóra. Ez nem egészen így működik. Amikor elfogadod Isten hívását, hogy belépj az ő végidős mozgalmába, és hetednapi adventista legyél, akkor elfogadod azt a drága felelősséget is, ami ezzel jár. Hogy figyelmeztesd a világot, Jézus hamarosan visszajön, és lesznek, akik üdvözülnek, és lesznek, akik elvesznek, de Isten azt akarja, hogy minél többen üdvözüljenek. Ezért ez egy ünnepélyes felelősség, amit Isten ránk bíz. Azt mondja, hogy semmi más nem szabad, hogy elvonja a figyelmüket. Most hadd kérdezzem ezt meg. Tudjátok, nemrég egy sorozatot prédikáltam a 3 angyal üzenetéről egy georgiai gyülekezetben. Sokan mondták, sosem hallottak még prédikációt a 3 angyal üzenetéről, beszélnek róla, hogy ezt kaptuk, hogy hirdessük a világnak. A gyülekezeteket járva ebéd közben kérdezgetem őket. És akkor el tudnád mondani nekem, hogy mik a 3 angyal üzenetei? Azt mondod, hát persze, ez az, amit hirdetnünk kell. Igen, de mik ezek? Nos, hadd menjek, előveszem a Bibliámat, és elmondom, mik a 3 angyal üzenetei. Ha nem tudod, mik ezek az üzenetek, akkor ez az egész adventista mozgalom létezésének oka. Ez probléma. Szóval testvérek, menjetek haza ezen a héten, és tanuljátok meg, mik azok a 3 angyal üzenetei. Értsétek meg, hogy ezek irgalom üzenetei egy szerető atyától egy haldogló világnak, aki igyekszik minél több embert megmenteni. Az első angyal üzenete egyszerűen ez. Isten teremtőnként mutatkozik, de. A második angyal üzenete ez. Sátán lelepleződik, mint hazug és gyilkos. És a harmadik angyal üzenete ez. Válasz. Isten vagy sátán? Isten kinyilatkoztatva. Sátán leleplezme. Válasz. Ha nagyon tömören, velősen szeretnéd összefoglalni a 3 angyal üzenetét. Isten teremtőként mutatkozik be, aki szeret minket. Sátán lelepleződik, mint gyilkos, hazug, megtévesztő, és minden tévedés forrása. És harmadszor választanod kell a fenevad bélyege és Isten pecsétje között. Ha össze akarnád foglalni az üzeneteket, ez mindegyiknek a lényege. És mi magunk is megélhetjük ezeket az üzeneteket a saját életünkben, és másokat is meghívhatunk, hogy ők is válasszanak. Nincs értelme csak az első angyal üzenetét, vagy csak a második angyal üzenetét hirdetni, anélkül, hogy elmondanánk. Választanod kell, ami a harmadik angyal üzenete. Milyen értelem, de? Nézzük meg most. Bal oldalon Illés van. Aztán középen ott van Keresztelő János. És végül ott van az utolsó Illés mozgalom. És ezt máshonnan a Szentírásból veszem. Amit itt adok nektek, az olyan, mint egy összefoglaló. Nem fogunk most minden egyes igét végigvenni, de nézzétek meg a képeket, és a verseket magatok is elolvashatjátok. Szóval először Illést fogom megnézni bal oldalon. Aztán megnézzük az utolsó Illés mozgalmat is. Illésnek bátor üzenete volt. Elítélte Akhábot, amiért megszegte az első és a második parancsolatot. Az utolsó Illés üzenet mozgalomnak is bátor üzenete van. Bátran megfedi a kormányokat, a vállalatokat világszerte, valamint a pápaságot, vagyis az Antikrisztust, amiért megszegik a 4. parancsolatot, és felszólítja az embereket, hogy utasítsák el a fenevad bélyegét. Az ókori Illés az Ószövetségben megtérésre hívta Izraelt, és aszályt hirdetett. Keresztelő János megtérésre hívta Izraelt, és bejelentette az Úr első eljövetelét. Az utolsó Illés mozgalom a világot és az egyházat is arra hívja, hogy féljék Istent és dicsőítsék őt, ami a megtérés üzenete. Ha megnézed a Jelenések könyve 16. fejezetét, amikor a csapások az emberekre hullanak, azt mondja, nem tértek meg, és nem adtak dicsőséget Istennek. Tehát amikor azt mondja, hogy féljétek Istent, és adjatok neki dicsőséget, az a megtérés üzenete. Illés a Kármel-hegyen Krisztushoz hívta az embereket. Keresztelő János Jézusra mutatott, mint Isten bárányára, aki elveszi a világ bűnét. Az utolsó Illés mozgalom Krisztus főpapi szolgálatát hirdeti a mennyei szentében. A zsidókhoz írt levél 9. fejezete végig erről szól, és az ő második eljöveteléről.
És arra hívja az embereket, hogy emeljék fel tekintetüket Krisztus főpapi szolgálatára és a bűn eltörlésére a földön, az ő lépe között, miközben ebben a szolgálatban tevékenykedik, és azt ígéri, hogy ismét eljön. Illés igazi próféta volt, egy Királyok 18:36. Keresztelő János volt a legnagyobb a próféták között, az Illés alakja. És az utolsó Illés mozgalom egy prófétai mozgalom, amely hirdetni fogja a messiás eljövetelét. Készítsétek elő az Úr útját az ő eljövetelére. Mielőtt eljön az Úr nagy és félelmetes napja, ahogy korábban olvastuk. Illés az Ószövetség idejében helyreállította az igaz istenimádatot. Keresztelő János hirdette és felszólította az igaz imádatra. Az utolsó Illés mozgalom az első angyal üzenetében az igaz Isten imádatra hív, mint teremtőre, beleértve a szombatnapot is, valamint arra a tényre, hogy mindannyian alá vagyunk vetve az erkölcsi törvénynek, a dekalógusnak, vagyis a 10 parancsolatnak. Az ókori Illés az Ószövetségben a bűnbánat kerességét hirdette. Keresztelő János a bűnbánat kerességét hirdette. És az utolsó Illés mozgalom minden nemzetet megkeresztel az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ez több, mint a bűnbánat keresztsége. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevébe keresztelkedsz meg. Gondolkodjunk el ezen egy pillanatra. Isten neve. Mi is az? Isten neve az ő dicsősége, Videz. És Isten dicsősége az ő jelleme. Tehát amikor Isten jellemébe keresztelkedsz, csak gondolj bele, ha alámerülsz a vízbe, az a víz mindenhová eljut a testeden? Felmegy minden zugba, minden résbe? Igen, eljut. Hidd el nekem, amikor az embereket lent tartod, majd 10 másodperc múlva felhozod őket, pontosan tudják, hogy a víz minden zugba és részbe bejutott. Ha Isten jellemébe keresztelkedsz, az azt jelenti, hogy Isten jelleme, vagyis az agápe szeretet, életük és jellemük minden zugába és részébe beáramlik. Ez azt jelenti, hogy Isten szeretetébe keresztelkedsz. Nem csak az ő nevébe keresztelkedsz meg, hogy hozzátartozol, hogy most már az ő királyságának része vagy. Hozzátartozol, megtértél. Most már megszentelődsz. De Isten jelleme lényed minden zugába elér, és új életre kelsz, mert Isten szeretete teljesen megváltoztatott. Tehát a végső Illés mozgalom minden nemzetet megkeresztel az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Mind Illés, az első Illés alak, Keresztelő János, mind pedig a végidő Illés mozgalma. Mindannyian részt vesznek a keresztségben. Először Illés a király előtt futott, vagyis Áháb előtt, amikor lejöttek a Kármel-hegyről. Keresztelő János előkészítette az Úr útját. Készítsétek az Úr útját, Lukács 3-4 vers. És a végső Illés mozgalom felkészíti a világot az eljövendő messziásra és az ítélet órájára. Ez az első angyal üzenete. Az első Illés alak arra hívta az embereket, hogy válasszák az igazságot, vagyis Jehovát a hazugság, vagyis Báál helyett. Keresztelő János, az Új Szövetség első Illés alakja, arra hívta az embereket, hogy válasszák az igazságot, vagyis Jézus Krisztust, vagy pedig ragaszkodjanak koruk hazugságaihoz, a judaizmus hamis messiásaihoz, vagy a farizeusi és templomi rendszer rideg, intézményes vallásához. És a végső Illés mozgalom szintén arra hívta az embereket, hogy döntsenek, válasszák Isten pecsétjét vagy a fenevad bélyegét. Ez ott a harmadik angyal üzenete. Aztán eljutunk ahhoz a tényhez, hogy mindannyian imádkoznak az esőért valamilyen módon. Az első, Illés, szó szerinti esőért imádkozott a Kármel-hegy tetején, hogy véget érjen az asszály, 1 Királyok 18 a fejezet végén. Keresztelő János a Szentlélek kitöltetéséről profétált. Azt mondta, hogy amikor ő eljön, Krisztusról beszélve, Szentlélekkel és tűzzel fog keresztelni. És a végső Illés mozgalom is imádkozik a késői eső kitöltetéséért. Ezt találjuk Zakariás 10:1-ben és Joel 2:28-29-ben. Aztán látjuk, hogy az első Illés ébredést és reformációt indított el. 1 Királyok 18:39. Azt mondták, az Úr, vagyis Jehova, ő az Isten. Az emberek döntést hoztak. Ébredés volt, és kiirtották Baál és Asera profétáit. Gyerekkoromban otthon sosem volt tévénk. Nagyon szerettem a Bírák és a Királyok könyvét. 10 éves fiúként nagyon tetszett nekem, hogy kiirtották Baál profétáit. Csak őszinte vagyok veletek, lámban. De Illés ébredést is megújulást indított el. Keresztelő János is ébredést is megújulást indított el. A tömegek a Jordán folyóhoz özönlöttek, hogy megkeresztelkedjenek. És Heródes félt szembesállni vele, mert tudta, hogy az emberek profétának tartják. És az utolsó Illés mozgalom is ébredést fog elindítani Isten egyházán belül.
Ez a laodicei üzenet Jelenések 3:14-től 22-ig. Tehát az egyház már nem langdus. A laodicei gyülekezetnél az idők végén az üzenet a laodicei gyülekezet angyalának szól. Mind a 7 üzenet az efézusi, a szmirnai, a tiatírai, a filadelfiai gyülekezet angyalának, és így tovább van címezve. És amikor megnézzük a Jelenések könyve egy fejezetének utolsó versét, Krisztus kezében ott van a 7 csillag, amelyek a gyülekezetek 7 angyalát jelentik. Emlékszel erre? És nézd csak, szinte bármelyik adventista kommentárban azt olvashatod, hogy ezek a gyülekezetek vezetői. Tehát technikailag helyesebb azt mondani, hogy a laodicei gyülekezetnek szóló üzenet valójában a laodicei gyülekezet vezetőinek szól. Ez általánosságban is késleltetett minket, de különösen a vezetőkre igaz, hogy gazdagok vagytok és gyarapodtatok javakban. Azt hiszitek, nincs szükségetek semmire. De egy olyan gyülekezetben, ahol a vezetők letértek az útról, és hideg, intézményes, önelégült vallásosság uralkodik, Jézus azt mondja: íme az ajtó előtt állok és zörgetek. És ahogy Béli Schmidt lelkész mondta, erről beszélgettünk tegnap este, az üzenet az, hogy az utolsó idők egyházában Krisztus az egyházon kívül van. Ezért van ez az egyház elveszve. Ő az egyházon kívül van, és ha a vezetők letértek az útról, gazdagok, hidegek és önelégültek, és azt hiszik, nincs szükségük semmire. Krisztus ígérete az, hogy ha kopogtatok az ajtón, és ha valaki, vagyis bárki ebben a teremben ma este meghallja a hangomat, és kinyitja az ajtót, bemegyek hozzá, és vele vacsorázom. Ez azt jelenti, hogy egy elveszett utolsó idők egyházában is megmenekülhetsz egyénként. Ezért az utolsó illés mozgalom imádkozik a késői eső kiáradásáért. És ők egyben ébredést is szítanak a laodiciai gyülekezetben, amely már nem langyos otthon, hanem most már Krisztusért lángol. Krisztusért lángolni azt jelenti, hogy a hitvallása és az élete összhangban van egymással. Ha laodiceai vagy, az azt jelenti, hogy látszólag Krisztusért lángolsz, de a tetteid Krisztus szemében jéghidegek. És Isten nem kér ebből a képmutatásból, és a tinédzserek ezt meglizik. Már messzül. És Krisztus iránt hidegnek lenni azt jelenti, hogy egyáltalán nem vallod meg a hitedet benne, és az életed semmilyen módon nem tükrözi Krisztus uralmát. De Krisztusért lángolni azt jelenti, hogy megvallom a hitemet Krisztusban, és az életem hitelesen tükrözi ezt. Krisztus uralmát az életem minden területén. És akkor most tovább legyünk. Azt mondjuk, hogy Illést egy nő üldözte. Ez Jezabel volt. Keresztelő Jánost is egy nő üldözte. Ez Herodiás volt. És az idők végi Illés mozgalmat is egy bukott nő fogja üldözni. Ez Babilon összhangban a világ királyaival. Látod a szöveget ott? Jelenések 12, 17 és 84. Aztán látod, hogy az eredeti Illés halálos ítélet alatt állt Jezabel miatt. Egy Királyok 19.2, Keresztelő János halálos ítélet alatt állt Heródes királytól, Márk 6.27, és az utolsó Illés mozgalomnak is halálbüntetéssel kell szembenéznie a végső lelkiismereti válságban a fenevad bélyege miatt. Tehát nagyon-nagyon sok párhuzam van az eredeti Illés, az első Illés alak, Keresztelő János és a végső Illés mozgalom között. Közvetlenül a végső második nagy és rettenetes úrnapja előtt. Láttuk, hogy Illés fiatal férfiakat képzett ki, hogy folytassák a munkát a próféták iskoláiban. Ezt már említettük. Azt is láttuk, hogy Keresztelő János is tanítványokat nevelt. Voltak tanítványai, akiket elküldött, hogy kövessék Jézust. Ő Krisztusra mutatok rá. Nem azt mondta, hogy engem kövessetek. Amikor eljött a Messziás, azt mondta, menjetek és kövessétek Jézust. És az idők végén az utolsó Illés mozgalom elkötelezett tanítványok mozgalma lesz. Ma hallottunk a tanítványképző mozgalmakról, a végső mozgalom egy tanítványképző mozgalom lesz, követőkből álló. Krisztus követőiből, minden nemzetből, törzsből, nyelvből és népből. Nem csak a lelkészekből fog állni, hanem Krisztusban testvérekből és nővérekből együtt, minden hívő papságából. Aztán látjuk, hogy Illés hitét a pusztában próbára tették. Elküldték őt az özvegyhez, a Kerít patakjához. Keresztelő János hitét pedig a börtönben próbálták meg. Üzent Jézusnak, hogy megkérdezze, te vagy az eljövendő messiás, vagy máshol kell keresnünk halkik? Voltak kétségei. A végső Illés mozgalom hitét is próbára teszik a pusztában, a végső sátáni üldöztetés idején. Az eredeti Illésnek, ahogy korábban említettük, egyszerű étrendje volt, sáska és vadméz. Talán jövőre a Peste Mile rendezvényen kínálhatnánk sült sáskát és vadmézet is.
Majd meglátjuk, mennyire elkötelezettek az emberek az illés mozgalom iránt. Szóval sáska és vadméz lesz az étrend. Keresztelő Jánosnak is egyszerű étrendje volt a Kerit pataknál. Egy falat kenyér és egy kort víz volt az eledele. Tudjátok, a kerit szó azt jelenti, hogy levágni vagy elvágni. És amikor Isten azt mondja, kelj fel innen, kelj át a Jordánon és menj a Kerit patakhoz, mert ott parancsoltam a hollóknak, hogy tápláljanak téged. Illésnek épp most volt a leglátványosabb összecsapása Ahábbal, amit valaha próféta átélt. És ahelyett, hogy azt mondta volna Istennek, Uram, hadd maradjak itt a szárazság idején, hadd menjek el egy igehirdető körútra Izraelben, és hadd tuddassa mindenki, hogy amikor te mondod, véget ér a szárazság. És Isten azt mondja, nem, Illés. Azt mondta, mert az üzenet az, hogy nem lesz eső Izraelben, csak az én szavamra. Nem fogod akadályozni az én munkámat, Illés. Isten népének meg kell tanulnia Isten hangjára figyelni, nem Illés hangjára. Ezért elmész egy Kerit nevű helyre, ahol el leszel vágva és meg leszel alázva. És meg fogod tanulni, mit jelent Istenre hagyatkozni. Mert mennyi ételt tudnak hozni a hollók? Legyünk őszinték. Nem arról volt szó, hogy egy kombi autóval hoztak vissza 10 kiló kaját a Walmartból. Azzal táplálkozott, amit a hollók hoztak neki. Azok csak falatok voltak. És ráadásul tisztátalan madarak voltak. Azt tanulta meg, hogy szó szerint Isten kegyelméből szájról szájra kapja az ételt. Aztán Isten azt mondja neki, megvolt az időd a pusztában, a víz elfogyott, a patak kiszáradt. Én ezt nagyon is jól ismerem. Azt mondja, most azonnal induljál. A Héberben pontosan ugyanaz a parancs, mint amikor a harci szekerekhez kellett menni. Indulj el azonnal Sareptába, mert ott parancsoltam egy özvegy asszonynak, hogy tápláljon téged. A Sarepta szó jelentése kemence. Meg foglak tisztítani, mert ezzel a fejezettel kezded. A gileádi Tisbából származó Illés csak azután, hogy lelki próbákon ment át, válsz végül Isten emberévé. Most már készen állsz a Kármel-hegyi összecsapásra. És néha Isten hív el minket a szolgálatra, és megengedi, hogy végigmenjünk ezeken a nehéz időszakokon. Pontosan azért, mert tudja, hogy a jövőben összecsapás vár ránk. És Istennek formálnia és alakítania kell minket. Le kell égetnie rólunk a felszínességet és a salakot ebből a nyugati világból, hogy készen álljunk arra, ami ránk vár. Tudod, Rocky Balboa, ez a neve? Rocky, a boxoló. Edzett, mielőtt a ringbe lépett volna? Természetesen. Megnyerte volna a meccset, ha nem edz előtte? Megnyerte volna, mert Hollywoodról van szó. De érted, mire gondolt? Nálam volt a zászló, a másik meg egy gonosz szovjet. Persze, hogy ő nyer. Talán a Rocky V. De mindegy, edzett a harcra. Nem gondolod, hogy Isten népének is edzenie és készülnie kell a végső válságra? Csak úgy. Nem fogunk csak úgy kényelmesen belecsúszni a végbe a fotelünkből, testvérek. Van ideje és helye a lelki fegyelemnek és az igeversek memorizálásának. És meg kell tanulni lemondani dolgokról, megtanulni Istenben bízni magam helyett, megtanulni csendben ülni Isten előtt, megtanulni felismerni az ő hangját csak az én szavam által, mondja az Úr Ahábnak. Meg kell tanulnunk úgy élni, hogy csak az ő szava által, és meg kell tanulnunk felismerni a Szentlélek hangját. És Illés és Keresztelő János ebben nagyon-nagyon egyszerűek. Mindkettőjüknek egyszerű étrendje volt. És az utolsó Illés mozgalomnak is van egy egészségügyi üzenete. Ezt nevezzük egyszerű étrendnek, és egészségügyi üzenetet hordozunk. Hangsúlyozzuk a testi, érzelmi és lelki egészség egymásra utaltságát. Nagyon szoros kapcsolat van köztük. Ez a három mind összefügg. Amikor tavaly egy előadássorozatot hallgattam a depresszió és a bélrendszer kapcsolatáról, megtanultam, hogy ez így van. A szerotonin, amiről korábban azt hittük, hogy főként az agyban termelődik, valójában leginkább a bélben keletkezik. És ha feldolgozott ételeket eszel, olyan baktériumok lesznek a bélrendszeredben, amelyek feldolgozott ételre vágynak, és drámaian lecsökken a szerotonin termelésed. Ez depresszióhoz fog vezetni. Ha egészséges bélrendszert akarsz, egészséges ételeket kell enned. Mindenféle szívűt. KFC, McDonald's, na azt nem. Minden színről. Ez csak vicc volt, mindenki. Renden. A feleségem egészségesen etett, szivárványszínű ételeket kapunk, és mindet meg kell enni. Ez jót tesz nekem. Illés szerény ruházatot viselt, 2 királyok 1.8.
Keresztelő János is szerény ruházatot viselt, Márk 1:6. És az utolsó Illés mozgalmaknak is van egy üzenetük az öltözködés reformjáról. Nem beszélünk az öltözködés reformjáról. Volt egy kedves idős szent a nyugati parton, Gwen Shorternek hívták, talán néhányan ismeritek is. Ő vezeti a Homeward Bound Publishing nevű szolgálatot, és az öltözködés reformjáról ír. Minket is hívnak az öltözködés reformjára. Nem arra vagyunk hívva, hogy a világ divatja szerint öltözködjünk, hanem arra, hogy szerényen öltözzünk, olyan módon, ami a teremtőnket dicsőíti, nem pedig önmagunkat. És ezeket az ige szakaszokat megtaláljuk az Efézus 2-ben, 4-ben és az 1 Timóteus 2:9-ben. És végül az utolsó összehasonlítása 3 mozgalom között. Illést felvitték a mennybe. Keresztelő János mártírhalált halt, de hisszük, hogy őt is felviszik majd a mennybe. A végső Illés mozgalom tükrözi Illés sorsát, egyesek a mennybe ragadtatnak Krisztus visszatértekor. Ez Keresztelő Jánosét is mutatja, hiszen mások üldöztetésben mártírhalált halnak. De megvan az ígéretünk, hogy mindannyian együtt ragadtattatunk el, hogy találkozzunk Urunkkal a levegőben, ahogy az 1 Tesszalónika 4. fejezetében olvasható. Milyen gyönyörű igerész ez! Tehát világos párhuzamok vannak az első Illés és az 1 Királyok 17, 18 és 19 fejezete között. Az első Illés alakja, Keresztelő János, az Úr napjának első eljövetelére és az idők végi Illés mozgalommal. Ez üzenetet hordoz a világnak, felszólítva őket az élő Isten igaz imádatára. Isten földi záró munkájában törvényének mércéje ismét felmagasztaltatik. A hamis vallás uralkodhat, a gonoszság elhatalmasodhat, sokak szeretete meghidegülhet, a golgotai kereszt pedig feledésbe merülhet. És a sötétség, mint a halál leple, borulhat a világra. A népszerű áramlat teljes ereje a igazság ellen fordulhat. Összeesküvés után születhet, hogy megbuktassák Isten népét. De a legnagyobb veszély órájába figyelj csak! Most, testvérek, Illés Istene fel fog emelni embereket, hogy olyan üzenetet hordozzanak, amelyet nem lehet elhallgattatni. És ti mondjátok, ámen és ámen. Istennek lesznek emberi eszközei. Nem csak angyalokon keresztül fogja befejezni a munkát. Olyan férfiakat, nőket, fiúkat és lányokat keres, akik hajlandóak üzenetet vinni a világnak. Hogy a népszerűtlen áramlat, a népszerűtlen gondolkodás, a halál leple, amely ráborul a világunkra, és az egymás után születő összeesküvések ellenére, amelyek az örökkévalót evangéliumot hirdetők ellen irányulnak, Isten fel fog emelni emberi eszközöket, hogy hirdessék ezt a végidői üzenetet. Lehet, hogy én leszek az, lehet, hogy te, Isten kegyelméből pedig mindannyian azok leszünk. Az ország népszerű városaiban, és ott, ahol az emberek a legmesszebb mentek el. És ahol a legfelsőbb ellen beszélnek, ott is hallatszani fog a szigorú feddés hangja. Isten által kiválasztott emberek bátran fogják elítélni az egyház és a világ összefonódását. Komolyan fogják felszólítani a férfiakat és nőket, hogy forduljanak el az ember alkotta intézmények megtartásától, és térjenek vissza az igazi szombat megtartásához. Isten tehát olyan embereket keres, akikben bátorság van, egy szent merészség Istenért. Amikor embereket vezetünk Krisztus testébe, nem azt kell tanítanunk nekik, hogy amikor bemerítkeznek Krisztus testébe, onnantól kezdve minden könnyű lesz. Amikor embereket bemerítesz Krisztus testébe, azt mondod nekik, hogy üldöztetés vár rájuk. A hited próbára lesz téve. A hitedet meg fogják tagadni. Gonyolni és kinevetni fublat. Állásvesztés, közéleti tiltás, szakmai kirekesztés fenyeget. Lehet, hogy elveszíted az engedélyedet. Ez az ára annak, hogy ma Jézust követed. És amikor embereket bevezetünk Isten országába, el kell mondanunk, hogy üldöztetés vár rájuk azon belül is. Miért? Mert mindenki, aki istenfélő életet él, mivel fog szembesülni ebben a világban? Üldöztetéssel. És az utolsó időkben ez az üldöztetés olyan lesz, amilyen még soha nem volt. Mert a végső válságban, mielőtt Krisztus újra eljön, Márk evangéliuma 4. fejezetében, a magvető példázatában és a Jelenések könyve 19. fejezetében, ahol Jézus visszajövetelének képe van, azt mondja, vágd le a gabonát, mert megérett az aratásra, és szüreteld le a szőlőt, mert az is megérett az aratásra. Mielőtt Jézus újra eljön, igazságosság aratása lesz ezen a világon. És a gonoszság virágzása ezen a világon, amilyet még soha nem láttunk. Beszélünk polarizációról, állapotról. A semmi ahhoz képest, ami történni fog, mielőtt Jézus újra eljön. Nem lesz semmi jele szövetségnek vagy átfedésnek, sem szükség arra, hogy az igazak és a gonoszok között bármiféle egység legyen. Ezért Isten egész mozgalmának nem szabad kapcsolatban állnia e világ nemzeteivel.
Nem szabad alárendelnünk a lelkiismeretünket annak, amit a világ kormányai lelkiismereti szabadság kérdésének tartanak. Nem kellene azt mondanunk, hogy támogatjuk az ENSZ egyetemes emberi jogok nyilatkozatát, amikor a 29.2 és 29.3 cikkelyek teljesen egyértelműek, hogy minden emberi jogod, beleértve a vallásszabadságodat, a lelkiismereti szabadságodat, hogy legyen vallásod, ne legyen vallásod, vagy megváltoztasd a vallásodat, mindez attól függ, hogy a világ kormányai mit tartanak szükségesnek, idézem, egy demokratikus társadalom általános jóléte érdekében. És Isten végidőbeli mozgalmát alávetettük ennek a világnak az istentelen hatalmainak. Ennek a világnak az istentelen hatalmainak. És így profétálva mondja King, a szigorú feddés hangja hallatszani fog. Ez az Illés üzenete. Nem csak a világnak szól, hanem az egyháznak is hallania kell. Az Illés üzenetét is. Hogy semmilyen szövetségben ne legyünk ezzel a világgal. Miért? Mert ez üldöztetéshez vezet, és a fennevott bélyegének megtartásához. A szigorú feddés hangja hallatszani fog. Lehet, hogy letiltanak, de csak azért teszik, mert hallották, amit mondtál. Nem tiltanak le, ha nem hallják, amit mondasz. Csak azért tiltanak le, mert hallották, amit mondtál. És a cancel culture ezt lent a folyosón akartam megosztani, soha nem az igazság védelmében lép működésbe. Az igazság a háború első áldozata. A cancel culture-t a hatalmasok alkalmazzák, hogy megvédjék pozíciójukat és presztízsüket. A hatalmasok a tehetetlenekkel szembe. A szegények vagy a tehetetlenek soha nem tiltják le a hatalmasokat. Csak a hatalmasok tiltják le a szegényeket és a tehetetleneket. És a gazdagok és a hatalmasok, valamint azok, akik pozícióban vannak presztízsel, hatalommal és pénzzel, ők azok, akik működtetik a cancel culture-t. Nem azért, mert érdekli őket az igazság, hanem mert fenn akarják tartani és meg akarják védeni a pozíciójukat, elsőbségüket és dominanciájukat az egyházban és a társadalomban. Szóval cancel culture. Amikor a cancel culture elér téged, az azt jelzi, hogy először is az igazság már nem számít. Ez a hatalom védelméről szól. És te veszélyt jelentesz a hatalmasok hatalmára. Amikor a cancel culture elér téged, el kell döntened, hogy keserű leszel, vagy jobbá válsz. Imádkozni fogsz azért, hogy Krisztushoz hasonló jellemed legyen, hogy átvészeld ezt, és úgy képviseld az üldöztetést, ahogy Krisztus is átélt hasonlót. Vagy keserűvé válsz a folyamat során, és aztán azt mondod, látjátok, mi megmondtuk. Nézzétek csak, késő valójában. Amikor átmész a cancel culture-ön, rájössz, kik az igazi testvéreid. Rájössz, hogy vannak testvérek, akiknek születsz, és vannak testvérek, akik harcos társak. És még a végső válság előtt megtudod, kik az igazi barátaid. Ne tekints átoknak, ha át kell menned a cancel culture-ön. Tekintsd inkább áldásnak, mert megmutatja, kik az igazi barátaid. És arra kényszerít, hogy mélyre ás és megértsd, miben is hiszek valójában, és mire alapozom ezt az írásokban. És hajlandó vagyok kiállni ezért. Szóval testvérek, a cancel culture nem az út vége. Tekints rá úgy, mint egy próbapályára. Kiváltság, ha próbákon, megpróbáltatásokon és elutasításon mész keresztül. Ez nem rossz dolog. A szigorú feddés hangja, mondja White nővér, hallatszani fog a profétákban és királyokban. Lesz egy végső illés mozgalom, amely egy végső illés üzenetet hordoz, és felkészíti a világot az eljövendő királyra. Szóval mit fogunk mondani, amikor ma este a végéhez közeledünk? A feleségem azt mondta nekem, ne prédikálj ma este órákon át. Úgyhogy ma este nem fogok órákon át prédikálni. Egy csomó mindent kihagytam. Néhányan tapsoltuk. Nem vagyok benne biztos, hogy annak tapsoltok, hogy lerövidítettem, vagy annak, amit a nővér tanácsolt nekem. Az ő tanácsának nekem, na mindegy, legalább őszinte vagy nővér, nagyon köszönöm. Tegnap este, 2 éjszakával ezelőtt láttuk ezt az igét, Ezékiel 22:30. Azt mondja, kerestem köztük valakit, aki megjavítja a falat, és megáll a résen előttem az országért, hogy ne pusztítsam el, de nem találtam senkit. Adja Isten, hogy ez ne legyen igaz a mi nemzedékünkre. Isten ma is keresi azokat, akik megjavítják a falat, és megállnak a résen. És a történelem végső válságában Istennek lesz egy népe. És a befejezésben 2 jellemzőt fogunk kiemelni. Az első, hogy ők hűséges maradék lesznek. Joel 2:32, amely az eljövendő Úr napjáról szól, ezt mondja. És lészen, hogy mindaz, aki az Úr nevét segítségül hívja, megszabadul.
Mert a Sion hegyén és Jeruzsálemben lesz szabadulás, ahogyan az Úr mondta, és a maradék között, akiket az Úr elhív. Vagyis amikor a világ széthullik, és üldöztetés éri Isten népét, Istennek lesz egy maradéka, akik átjutnak ezeken a végső válságokon. Ők hűséges maradék lesznek. Ezeknek az embereknek a második jellemzője, hogy különleges nép lesznek. Títusz 2.14 ezt mondja, aki önmagát adta értünk Krisztusról beszél, hogy megváltson minket minden gonoszságtól. Mennyi gonoszságtól? Rendben, sosem beszéltünk a bűn feletti győzelemről, de minél többet olvasod az új szövetséget, annál inkább nem kerülheted el azt a következtetést, hogy Isten azt akarja, hogy győzelmet arassunk a bűn felett. És ha ő megvált minket minden gonoszságtól, az azt jelenti, hogy visszavásárolt minket a bűn rabszolgaságából, és megtisztít minket önmagának. Milyen népként? Egy különleges nép, akik buzgók a jó cselekedetekben. Tehát Isten hűséges maradékot és különleges népet keres. A végső válság idején Istennek lesz egy illés mozgalma, amely az utolsó illés üzenetet hordozza az egész emberiség számára. A próféták és királyok így írja le ezt a végső mozgalmat ebben az egyszerű mondatban. Azt mondta, Isten olyan embereket hív, mint Illés, Nátán és Keresztelő János, olyanokat, akik hűségesen hordozzák az ő üzenetét, függetlenül a következményektől, akik kimondják az igazságot. Mit? Bátran, még akkor is, ha ez mindennek az áldozatát követeli tőlük. Illés kiállt a maga idejébe, és egy egész nemzet megváltozott. Keresztelő János kiállt a maga idejébe, és a történelem megváltozott. És amikor Isten végső illés mozgalma ma kiáll, akkor tömegek számára változik meg az örökké valóság. Szeretnék a mozgalom része lenni. És te? Szerdán este először Winston Churchill-től idéztem. Néhányan emlékeztek erre. Most egy parafrázist fogok mondani. Winston Churchill nákszerű szónok volt. 1914 májusának végén a náci Németország hadseregei végigvonultak egész Észak-Európán. A brit expedíciós haderő egy kis kikötővárosban, Dunkerkben szorult sarokba. Több mint 380 000 brit katonát tereltek a partra. És ekkor Winston Churchill felhívást tett közzé, bárki, akinek van hajója. És több ezer kis hajó átkelt a csatornán. Egynapos vitorlázók. A német Luftwaffe, vagyis a légierő támadásai alatt hajóztak, és felvették azokat a fiúkat. És visszahoztak 380 000 embert Dunkerke partjairól. És ami egy hatalmas katonai vereség volt, az hirtelen egy óriási, morált növelő győzelemmé vált. És másnap, június 4-én Churchill a parlamentben kommentálta az eseményeket, és beszédet mondott, hogy kihívás elé állítsa a nemzeket, ne engedjenek a fasizmus zsámbokságának. És ekkor hangzottak el ezek a híres szavak. Azt mondta, folytatni fogjuk a végsőkig. Harcolni fogunk Franciaországban. Harcolni fogunk a tengereken és az óceánokon. Harcolni fogunk egyre növekvő önbizalommal és egyre nagyobb erővel a levegőben. Meg fogjuk védeni a szigetünket, bármi legyen is az ára. Harcolni fogunk a partokon. Harcolni fogunk a leszállóhelyeken. Harcolni fogunk a mezőkön és az utcákon. Harcolni fogunk a dombakon. Sosem fogjuk megadni magunkat. Ez neked családi nyaralásnak hangzik? Nem tudom. Szóval itt most átfogalmaztam ezt. Ez az utolsó üzenetem ma este. Ezen a csodálatos tábori összejövetelen, ezen a konferencián. Winston Churchill szavait fogom átfogalmazni. Ő igazán értett a szavakhoz. Azt mondták róla, hogy mozgósította az angol nyelvet, és háborúba küldte. Egy egész nemzetet mozgósított. Szóval lényegében fogtam az utolsó 4 bekezdését annak, amit mondott. És egy kicsit módosítottam rajta, így hangzanna most. Én magam teljes mértékben bízom abban, hogy ha Isten minden hűséges maradéka megteszi a kötelességét, ha semmit sem hanyagolunk el, és a legjobb intézkedéseket hozzuk meg, akkor ahogy minden korábbi nemzedékben is képesek leszünk kiállni azért a hitért, amely egyszer s mindenkorra a szentekre bízatott. Isten kegyelméből átvészeljük a végső küzdelem viharát, a bátorság és a lelkiismeret harcát. Túl fogjuk élni a zsarnokság fenyegetését. Ha kell évekig, ha kell egyedül is, még akkor is, ha minden földi támaszunk elvész. Ez a mi elhatározásunk, mi Jézus tanítványai, akik szeretjük őt és megtartjuk parancsolatait.
Ez a mennyei atyánk akarata és az ő nyája akarata itt a földön. És még ha az emberiség nagy része, valamint sok régi és híres felekezet is az Antikrisztus és a pápai felsőbbség gyűlöletes gépezetének markába került, mi akkor sem lankadunk, sem el nem bukunk. Folytatni fogjuk a végsőkig. Terjeszteni fogjuk az örökké való evangéliumot bibliai módon, személyes bizonyságtéttel és buzgó imaszolgálatokkal. Hirdetni fogjuk Isten szeretetét és irgalmát a rádióhullámokon és az interneten. Egyre nagyobb bizalommal és erővel fogunk bizonyságot tenni kis csoportokban és a közösségi médiában. Meg fogjuk védeni hitünket, bármi legyen is az ára. Bizonyságot fogunk tenni a városokban. Bizonyságot fogunk tenni a vidéki közösségekben is. Lelkeket fogunk nyerni otthonainkban, iskoláinkban, munkahelyeinken. Bizonyságot fogunk tenni bárhol és bármikor, amikor a Szentlélek isteni lehetőségek ajtaját nyitja meg előttünk. Soha nem adjuk fel Krisztus iránti szeretetünket, és még ha amit egy pillanatra sem hiszek, helyi gyülekezeteinket el is árasztaná a hitehagyás, testvéreink a tengeren túl, Isten igéjével felfegyverkezve és Isten szent angyalai által őrizve folytatnák a küzdelmet. Még Isten jó idejében a mennyei új világ teljes erejével és hatalmával előlép, hogy megmentse és felszabadítsa a régit. Ezeket a szavakat mondták el. És a háború menete megfordult a második világháborúban. Férfiak és nők elfogadták a hívást, hogy kiálljanak a részen, és ne engedjenek a korszak zsarnokságának. Mi is egy közelgő zsarnoksággal nézünk szembe a világunkban. Halljuk a dobszót, amely vasárnapi törvényeket, vasárnapi jogszabályokat, vasárnapi lezárásokat, energiatakarékos vasárnapokat, családi vasárnapokat követel. Ezt halljuk az egész országban. Tudjuk, mi közeled. Itt senki sem mondhatja, hogy nem volt tisztában azzal, ami közeledik a sarkon túl. És Isten ma este olyan férfiakat és nőket hív, mint Illés, Nátán és Keresztelő János, mint Eszter, Mária, Magdaléna, Anna és Mária, férfiakat és nőket, akik hordozzák az örökkévaló evangéliumot, egy üzenetet hűséggel, függetlenül a személyes következményektől. Ma este férfiakat és nőket, akik megfogadják, hogy bátran kimondják az igazságot, hogy szent bátorsággal álljanak ki Istenért, még akkor is, ha ez mindennek az áldozatát követeli tőlük. Én szeretnék ebbe a csoportba tartozni. És te? Ha te is közéjük tartoznál, állj fel! Ma este itt felszentelő imát mondunk. Isten hűséges mozgalmáért imádkozzunk. Mennyei atyán! Ámulattal állunk az előtt, ahogyan a profécia beteljesedik a történelem folyamán. Atyánk, lenyűgöz minket, ahogyan férfiakat és nőket hívtál el az üdvösség történetében, hogy egy adott időben üzenetet vigyenek. És most, Uram, titokzatos gondviselésedben egy végső nemzedéket keresel. Olyan férfiakat, mint Illés, Nátán és János. A keresztelő, aki bátran mondja ki az igazságot, szeretettel mondja ki az igazságot, és kimondja az igazságot függetlenül a személyes következményektől. Azt kérjük ma este, Atyánk, hogy mi, mint népet, felismerjük, mi az az üzenet, és szeressük azt az üzenetet, amit adtál nekünk. És hogy kegyelemmel és igazsággal osszuk meg azt. És szent bátorsággal fogunk szólni érted. Azért imádkozunk, hogy ahogyan a Sanhedrin is észrevette, hogy azok a bátor tanítványok olyan férfiak és nők voltak, akik időt töltöttek Jézussal. Azt kérjük ma este, Atyánk, hogy a világ is észrevegye, hogy mi itt Georgiában időt töltöttünk a királyok királyával és az urak urával. És hogy mi vagyunk az ő követei egy haldokló és bukkott világban. Ezért, Atyánk, ma este azt kérjük, hogy részesei lehessünk annak a végső Illés mozgalomnak. Atyám, adj szavakat az ajkunkba. Adj nekünk isteni találkozásokat. Amikor nem tudjuk, mit mondjunk, igényt tartunk a Márk 13 ígéretére, hogy szavakat kapunk a magasságból. Atyám, hadd tanulmányozzuk mélyen a te igédet, hogy fényesen ragyogassunk érted. Adj nekünk olyan bátorságot, olyan merészséget, amilyen még sosem volt bennünk. Atyám, vedd el tőlünk világ dolgai iránti vonzalmat, azokat a játékokat és csecsebecséket, amelyek lefoglalják az elménket. És add nekünk győzelmet azokon a minket körülvevő bűnökön, és Atyám, hadd legyünk teljesen neked szentelve, odaadva és elkötelezve. Neked és a te országodnak, valamint az elveszett gyermekeidnek, akik a szomszédaink és az utca túloldalán élnek. Azt kérjük, Atyám, hogy ebben az utolsó órában ne valljunk kudarcot előtted. Ezért, Atyám, töltsd be minket ma este a szent lelkeddel, őrizd minket angyalaiddal, és hadd látszódjon Jézus szeretete a szemünkben, hallatszódjon a hangunkban, és mindenben, amit megosztunk.
Atyám, ma este a te kezedbe tesszük az életünket. Kérjük, Uram, hogy sátán hatalmai reptegjenek attól, ami ma este itt történik. És atyám, azért imádkozom, hogy ma este öröm legyen a mennyben, mert tudják, hogy ettől az összejöveteltől kezdve minden tanítvány, aki ma este itt lehajtja a fejét, lelkeket fog megnyerni az örökké valóság számára. Mert hűséges tagjai voltunk a végső Illés mozgalomnak, a te szent nevedben alázattal kérjük. Amen.